Sziasztok, én Mogyi vagyok, és itt lennék a Sky PvP következő részével, pontosabban, vagyis szám szerint a második részével. Az új csatornámon, ugyebár már nagyon-nagyon régen volt ezen a csatornán videó, de most ugye mondtam, hogy elkezdjük, és csak itt lesz videó. Amik várhatók itt a csatornán, gyorsan elmondom. Várható tehát Cségó bármilyen formában versengő, vagy Overwatch, tehát minden formában. Euro Truck Simulator 2, ugye Minecraft, ez mi volt? Nem mindegy, tehát Minecraft is lehet akár, sőt az lesz is, hát az biztos. Minecraftban lesz ugye Bed Wars, tehát minden, nyugalom, minden lesz. Ezt nem kell félni. Akkor még mi lesz, amit úgy tudnék mondani? Hát most így pár pillanat nem jut eszembe semmi, de majd ha eszembe fog jutni valami, azt mondom. Közben megölt. És ahogy látom, változott a Killer Money, tehát nem az van, hogy 50 dolcsit vesztesz, hanem már többet vesztesz és kevesebbet kapsz. Szóval nem kéne oda mennem egy párszor, megpróbálok lemenni faluba. Ugye diaszocokat szeretnék szerezni ebben a videóban, mivel hát nincsen, és akkor a következő megint lenne egy ilyen jó fájtos videó. Egyébként ha írtak ilyen Minecraft szerver IP-ket, ahol minimum játszanak egy jó páran, akkor felmegyek, megnézem, hogy milyen, és ha tényleg sokan játszanak rajta, akkor még az is lehet, hogy videót is készítek róla, ha tetszik a szerver nekem. Nem merek egyelőre venni semmit. Na most sikerült megvennem, gyorsan felosolunk ide. Gyorsan beírjuk, hogy per spawn, és már shiftelünk is. Ugye rengeteg Giant Cardon van, amit itt láttok is, illetve ilyen Giant Poti, ezt Ádámból jöttem még régen, meg az OP-t is, tehát nagyon szépen köszönöm még most is. És akkor mi kellene nekem még pontosan? Hát igen, ugye kellene gyémánt lábszárvédő, illetve gyémánt cipő, szóval most azokért megpróbálunk elmenni. Ahogy látom, most itt dianadrágot hátra tudunk csorni, szóval itt gyorsan lejövünk, veszünk 3-at, és már futunk is. Ott jön egy gyerek, de addig megpróbáljuk ezt letenni. Jó lenne, ha sikerülne. Igen, ez sikerült is. Jó, remek, akkor most már csak kellene nekem egy kis cipő. Ne ölj meg, léci le, ne ölj meg, ne ölj meg, ne ölj meg. Szépen kikosaraztuk a gyereket. De lelökött, szóval nem mentünk vele sokra. Már csak diacipő kell. Na akkor menjünk el gyorsan még diacipőért, hát ha összejön. Ha nem, hát akkor sajnálom. Én megpróbáltam mindent, és itt a gyerek, hogy a kurva... Nem káromkodok, minek? Felesleges. Attól, hogy káromkodok, attól még meghaltam, tehát, ja. De annyit izél ez a gyerek már. Hát csodát, akkor ebben a részben nem fogunk eljutni diacipőhöz, viszont Speed 2-ért akkor elmegyünk, mert ugye az is kell majd. És akkor diacipőt videón kívül megszerzem, mert hát látjátok, nem tudunk eljutni odáig, mert nagy ugrás potém sincs. És hova megyek? Speed 2-ért. Na már csak fel kell itt jumpolni, és ez is megvan. Egyébként most már van leírás, már normális leírás, szóval azt el tudjátok olvasni. És van ott van a Steam nevem is, és ha akartok bejelölhettek. Mert ugyebár nekem van Steamem is már elég régóta. És ha sokan bejelöltök, és szeretitek velem Cségot, vagy akármit játszani, akkor megbeszélhetjük azt, hogy jövök a Smurfakkal, és akkor megyünk egy versengőt veletek, és ha úgy van, még fel is veszem videóra, tehát ha akartok, bejelölhettek. És ha van egy kis felesleges cuccotok, vagy amit nekem adnátok, azt
nagyon szépen nagyon szépen elfogadnám, igen, tehát elfogadnám, és azokat ilyen videóba mindig bevágnám ide jobb oldalra, amikor kezdődne egy ilyen cségós videó. Ugye ezen a csatornán nem csak Minecraft lesz, ahogy mondtam az videó elején, hanem lesz sokfajta videó is. Itt úgy szoktam általában, hogy per spawn, és akkor várunk egy kicsit, és úgy veszem meg az erőpotét, mert hát nem akarok meghalni. Kettőt vettünk, szerintem ennyi elég lesz amúgy. Jó, megyünk még egyet. 3 darab már csak elég lesz, ide be is rakom szépen. Illetve veszünk egy aranyalmát, mert nincs kajacsikom, és akkor próbáljuk meg még egyszer ezt a délcipőt. Hát ha összejön most, ha most se fog összejönni, akkor valószínűleg hagyni fogom. Ha bár most meg lehet nincsen pénzem, tehát lehet, hogy el kell mennünk egy kicsit farmolni, nem baj. Legalább lenne egy kis PvP. Tehát végre eljutok ide, és akkor meg nincsen pénzem, ennek nagyon örülök. Hát most leestem szépen. Na akkor lehívunk egy kit kezdőt, és akkor ezzel itt fogunk menni farmolgatni. Sok nem fog vele menni, de hát most... Na. De mi az, hogy 15.0 kevesebb pénzt is kapunk? És többet vesztünk. Vagy elírták. Hát itt nagyon nehezen fogjuk megszerezni azt a pénzt, ami kellene nekem, ugye. Dia cipőre, szóval lehet az lesz, hogy vágunk egyet, és amikor megvan az a pénz, akkor elmegyünk és veszünk egyet, mert hát van semennyi pénzem, ezt jól megmondtam. Tehát akkor vágunk egyet, és ha megvan, akkor megjövök. Ugye most töltem meg egy gyereket még itt faluba, és 2 dollárt kaptam érte, se többet, se kevesebbet, 2, de el is vesztettem, jó, hát én ezt most itt hagyni fogom. Úgyhogy ha akartok még ilyen videót, ennél jobbat, természetesen, csak hát most ez egy ilyen kis ízelítő volt, hogy azért na. Hogy látjátok, nem ilyen szar videók lesznek, hogy nincs megvágva, meg ilyenek, nem egy jól megvágott videókat szeretnék felrakni, amiben van értelem a PvP-t benne, hagyom a többit viszont itt kivágom, ami értelmetlen. Szóval, ja, én Mogyi voltam, és ha akkor akartok még ilyen videót, akkor dobjatok egy lájkot. Mivel ugye most átjöttem erre a csatornámra, ezért a következő rész 20 like után jön. Milyen csak még van a 20 like, töltöm is fel a következő videót, tehát ha akartok minél előbb videót, akkor dobjatok egy lájkot, és már is töltöm az új Sky PvP videót, ahol már lesz talán cuccom. Sziasztok!